Szeretettel köszöntöm Önöket a képernyőnk előtt. Ez itt az Objektív, tartalmas fél órára hívjuk meg Önöket meghívott vendégemmel, Kelemen Istvánnal, aki természetgyógyász és alternatív mozgás, illetve masszázs terapeuta, magyarul Csont Kovács. Jó napot kívánok! Kezi csokolom, én is szeretettel köszöntöm a tévénézőket. Köszönöm, hogy eljött. Természetes. Kedves István, árulja el azt nekem, mielőtt még úgy jobban búvárkodnánk a témában, mit jelent a csontkovácsolás? Általában ezt kérdezik tőlem, ez egy nagyon érdekes kérdés. A csontkovács magyarul nagyon kifejező, bár ez a sok csébetű benne, ez eléggé csontokról, törésről és fájdalmakról árulkodik. Pedig a csontkovácsolás az manuális medicina, tehát kézzel végzett gerinc helyreállítás. Úgy tudná ezt elképzelni leginkább az én elképzelésem szerint, úgy szoktam szemléltetni, olyan, mint az autóban, a gépjárművekben a biztosítéktábla. Ha ezek a kis biztosítékok, a gerinc minden egyes csigolyája valamilyen belső szervünkkel összefügg. És hogyha ezek nincsenek a helyükön, akkor megszűnik az elektromos összekötetés az agy és az adott szerv között, hiszen a gerincből kilépő ideggyökön keresztül történik mindez. Ha például kivesszük a ablaktörlőnek a biztosítékát az autóból, az autó tökéletesen fog működni, mégis esőben használhatatlanná válik. Éppen ezért összefüggnek a csigolyáknak a helyzete. Tehát ezeket hozza a csontkovács ideális esetben, amennyiben ez megtehető, optimális helyzetbe. Azaz optimalizálja a gerinc állapotát, tehát egyenesre visszaállítja a szkoliózist, a ferdüléseket és egyebeket. Ez mennyire egészséges gyógyítási módszer? Hát ez annyira egészséges, hogy igazság szerint Hippokratész azt mondta, hogy a nil nocere elv, legalább nem ártani kifejezés, ez nagyon jól megvilágítja ezt a témát. Én ezt prevenciónak ajánlom. Ha történetesen mondjuk önnek semmi baj nincs, akkor van szerény véleményem szerint leginkább csontkovácsra szüksége, mert akkor nem is lesz, hiszen a gépjárműveinket vagy egyéb eszközeinket is visszük rendszeresen szervizbe, pedig még nem romlott el. Csak lejárt az intervallum. Most kérdés az, hogy a kedves nézők és az embereknél mikor jár le ez az intervallum. Szerény véleményem szerint évente 2-szer kéne csontkovácshoz menni megelőzésként, és akkor nem lesz baj, mert akkor még ezek kiküszöbölhetők, ezek az elmozdulások, torzulások, amik később annyi baj forrása lehet. Hogy lesz valakiből csontkovács, illetve mióta foglalkozik ezzel a gyógyítási módszerrel? Ezzel egészen konkrétan 1999-től. Egyéb természetgyógyászati dolgokkal már nagyon régen elkezdtem foglalkozni 1986-ban, ami akkor az akkori társadalomban elérhető volt mindenféle kelet-ázsiai és egyéb információk, és ezt az ember folyamatosan képzi magát, de csontkovács az lesz, aki ezt érzi, tehát hogy benne van a kezébe, hogy ez hozzám elnyúlni, hiszen az orvosok sem nem merik tekergetni az ember nyakát, ez elég sok veszéllyel is járhat, tehát aki ebben nem biztos, annak én ezt nem ajánlom. De még aki biztos ebben, az is hibázhat. Így igaz, az is hibázhat. Természetesen a hibák azok persze végzetesek lehetnek, de az ember csak akkor nyúl oda valamihez, hogyha ezt érzi, hogy ez megy. És hogyha az ember már csontkovács, akkor ez már nem kérdés. Hogy történik egy kezelés, illetve hogyan diagnosztizál egy beteget, egy pácienst? Hát ez egy hosszabb kérdés, hosszabb válasz lesz. Ha eljön hozzám valaki, akit például nem ismerek, általában ilyenek jönnek, nekem nagyon fontos mindent megelőz egy radiesztéziás mérés, és nagyon sok esetben ez pici hurlódás alapja is lehetne, mert én nem hagyom beszéltetni a beteget az elején, hanem rögtön megmérem az auráját, ott rengeteg dologról információt kapok, hiszen Hippokratész maga azt mondta, hogy 100-szor fontosabb számomra, hogy ki a beteg, mint az, hogy mi baja van. Mi baja van, az egy teljesen másodlagos. Tehát először is visszatérve a konkrét kérdésre, megmérem az auráját, ezen rengeteg lenyomat található. Például, hogy az ember éjszaka egy helyben, általában csak éjszaka van az ember statikusan egy helyben 8 óra hosszát vagy többet az ágyába. Hogy ott milyen földsugárzások mennek át az ágya alatt, ezek a negatív zónák, lehet geopatikus sugárzás, a Hartmann zónák, biztos sokan hallottak róla, vagy vízerek, ezeket én látom az aurában, és ahol ez keresztül megy mondjuk speciál önön, ott önnek gondja lesz. Ez első. A második, egy nagyon elcsépelt szót fogok használni, amit már nagyon sok ember esetleg rögtön elkapcsol máshová, ez pedig az asztrológia. Engem az asztrológián csak az orvosi asztrológia része érdekel. Minden szerv, minden asztrológiai jegyhez tartozik egy szerv, ami neki érzékenyebb lesz. Ezt megkérdezem tőle, hogy mikor született, megnézem még, ha tudom, hogy mi az aszcendense és a holdja. Ebből a 3 információból már 3 szervhez hozzájutok, azon kívül a radiesztéziás mérés és a legősi medicinára
hívnám fel a figyelmet a kínai 5 fázis tanára. Ezt már Jézus előtt leírták, időszámításunk előtt 600-zal már megtalálható leírva a nagyság a kínai császár könyvébe. A kínai 5 fázis tanár pontosan elmondja, hogy milyen szervek lesznek érzékenyebbek az adott számra végződő évben születettek részére. És ebből kapok egy képet az emberről, és mielőtt bármit mondana, én a 70-80%-ban elmondom, hogy miért jött és mi baja van. Ez a 21. század gyógymódja. Véleményem szerint nem, pedig az, hogy megkérdezzük a beteget, hogy hol fáj. Mert ez így túl egyszerű lenne. Így első látásra egyébként mi az, amit meg tudna állapítani akárkiről? Első látásra általában meg szokott állni velem valaki szembe. Én látom már az idők folyamán, nyilván kialakult egy ilyen érzékelésem, hogy hol van a gerinc felülése. Azon kívül az arcdiagnosztika, ahol az egész testünk ugyanúgy megvan, ahogy megvan a fülbe, a szembe, még a szájba is, és a talpon. Ugyanígy az arcdiagnosztikában a gerinc az orrvonal. Tehát kinek mennyire ferde az orra, ez mutatja, hogy a gerinc felülése hol található, ha csak nem ökölvívóról van szó. Tehát így egy fél perc alatt el tudja dönteni nagy vonalakban, hogy az illető páciensnek milyen betegsége van. Van vagy lehet. Én nem szoktam azt mondani, hogy baja lehet, hol van neki érzékenyebb része. Aztán persze nyilván megkérdezem, hogy miért jött, de általában ezek azért fedni szokták egymást. Mennyire fájdalmas a csontkovácsolás, a csigolyák helyrerakása? Attól függ. Ezért jelzem mindenkinek. Tehát a csontkovácshoz nem akkor kell menni, mikor az ember beteg. Én ezt az információt szeretném egy picit a 21. században, ez máshogy néz ki az én meglátásom szerint, mint régebben. Régen akkor ment az ember orvoshoz, ha beteg volt, de régen nem ezt a levegőt szívta, nem ezeket az ételeket ette, nem volt ennyi stressz, televízió, internet, stb. És rengeteget mozgott, tehát egészen más volt. Ma már csontkovácshoz szerintem az menjen, akinek semmi baj nincs. Ezt javaslom. De akkor miért kell roppintani ezeket a pácienseket? Igen. Azért ez egy nagyon érdekes, most pont egy csontkovácstól hallani ezt, mert gondolatnál, hogy hazabeszélek, pedig nem, csak a valóságot mondom. A tény az, hogy ezek a csigolya elmozdulások már megkezdődnek egész kicsi gyerekkorban, mondjuk 5-6-7 éves korban, volt már 4 éves gyerek páciensem is, és ott is történnek ilyen roppanások, csak ott még nem jár fájdalommal. Nagyon sok embernél megfigyelhető, ha valaki például hasra fekszik egy asztalon, az egyik lába általában rövidebb, mint a másik. Ez azért van, mert oldalirányban már megkezdődött az elmozdulás. De az elmozdulás általában a keresztcsont, a szakrum az, ami elmozdul. Fölötte fogják kezelni, mert ott van a ferdülés, de az ok az odalent van. Tehát a másik, amit talán az előbb be is fejtettem mondani, hogy addig nem kezdek hozzá valakinek a kezelésébe, ami meg nem találtam az okot, hogy mi az oka a betegségének. A tüneteket kezelni szerintem ez csacsiság ma már, mert vissza fog jönni. A tüneteket kezelni, arra van más. Az okot kell megtalálni, mi az oka ennek az elmozdulásnak. Hogyha megtalálta az okot és helyre rakta a csigolyánkat, akkor többet nem lehet bajunk velük? Hát egy jó darabig nem kéne, hogy baj legyen. Főleg itt most ezzel arra céloztam, hogyha az ember visszafekszik a káros földsugárzásba, akkor hamarabb vissza fog jönni hozzám, hogy baja van. Van egy nagyon híres magyarországi csontkovács, akitől én nagyon sokat tanultam, ő például kerekperec, amíg valaki ki nem mérette a lakását, a fekhelyét, és nem tette odébb az ágyat, mert kimérni nem elég, odébb kell tenni az ágyat, hogy káros földsugárzás fölött ne feküdjön az illető, amíg ezt nem tette meg, nem csontkovácsolja. És megkérdeztem, hogy így miért, és azt mondta, hogy figyelj ide, 1 hét múlva vissza fog jönni az illető, vagy akár 2 hét múlva, és azt fogja mondani, hogyha megkérdezi bárki őtőle, hogy milyen volt a csontkovácsnál. Ezt nagyszerűen éreztem magam 4 napig, utána minden visszaállhatott. Ez nagyban befolyásolja. Általában, hogyha valaki jó helyen fekszik, persze minden ember végtelenül más és más, tehát nagyon nehéz általános dolgot mondani, általában ez hónapokig kitart. De egy fél évig ki kéne tartani 2-3 kezelésnek. Utána ideális esetben fél év múlva én arra kérem, hogy keressem fél év, 1 év múlva, és akkor megint csináljunk 2 egy héten belül, és fél évig készen vagyunk. Hogyan, illetve mivel mérik a káros földsugárzásokat? Ezzel a lengyelbottal, vagy pálcával, vagy ilyen szenzibillel mérik ki, mivel szokta ezt tenni. Nekem is van egy ilyen lengyelbotom, ami egyszerű kis hajlított réz, ami nagyon érzékeny, és az ember neki tolja, és ebben ő képzett, akkor ezt megérzi, és elmozdul a pálca. És ezek a zónák általában észak, dél, kelet, nyugat irányba vannak 1 méter 80 centinként, és ilyen 30 centi vastag, mint egy rács, úgy néz ez ki, mint egy ilyen rács, ez a Hartmann zóna. Szinte
hihetetlen, mert a lakások általában nem észak-déli tájolásúak. Tehát nem lehet kikerülni őket. Ez ördögi az egészben. Nem tudja kikerülni az ember. Így azt tudtam mondani, hogy aki beteg is hozzám fordul, a 95%-uk káros földsugárzás fölött fekszik. És akkor felteszem azt a kérdést, hogy mit jelent a káros földsugárzás? Hát igen. Káros földsugárzás gyakorlatilag a Földnek a geopatikus zónája hozza ezt létre. Az a mágneses földsugárzás az egyik, amiről beszéltem, ezek a 1,80-anként 30 cm. Erről nem igazán beszélnek. Igen, bár hogyha azt mondom, hogy Hartmann zóna, akkor szerintem mindenki hallott róla. Egy Hartmann nevű német fizikus volt az első, aki ezt kimutatta, és tökéletesen igaza volt. Erről van egy történet egy magyarországi orvosról, hát most hosszú lenne elmesélni, de lényeg az, hogy ő felfedezte ezt a dolgot, és a saját falujában, ahol ő közvető orvos volt, mindenkit kimért, és a betegség, influenza járvány mind megálltak a falu határában. Nem volt több beteg, és ő ráért. A másik, azok a vízerek, az olyan talajvízek, amik mozognak. Hiszen gondoljunk bele, ami ükapáink, akár itt Vásárhelyen, vagy bárhol, vagy faluhelyen, mikor vizet kerestek, akkor mit gondolnak, hogy felfúrták az egész falut? Aztán itt volt víz, ott meg nem volt víz. Hát egyáltalán nem így történt. A kútfúró ember az pontosan tudta a fűszaveszvével, hogy hol lesz a víz. Kimérte, megkereste, és még azt is meg tudta mondani, hogy hány méter mélyen lesz a víz. Most egy ilyen talajvizet fúrnak meg gyakorlatilag, ami mozog, és ha az ilyen föld fekszik az ember, az nagyon káros szokott lenni. Köszönöm szépen. Egyelőre muszáj, hogy tartsunk egy rövid szünetet, nem sokára folytatjuk. Köszönöm szépen is. Kelemen István természetgyógyász Csont Kováccsal folytatjuk a beszélgetésünket itt az Objektívben. Kelemen úr, arra vagyok kíváncsi, hogy kinek nem ajánlatos a csontkovácsolás? Hát, hogy ki nem ajánlatos, ez egy érdekes kérdés, van, akinek tilos csontkovácsolni, inkább így fogalmaznék, akik átétes daganatos betegek, előrehaladó stádiumban, továbbá gerincműtöttek, vagy eléggé tehát gerincbalesetet szenvedettek, továbbá a magas csontritkulásban szenvedők. Ja, meg ha valakinek nagyon nagy túlsúlya van, tehát mondjuk egy 170 centis ember, ha 140 kg, akkor az egyszerűen a fizikai erő szab határtalanok, hogy ezt alig lehet megcsinálni. Nyakat, térdet meg lehet, de a gerincéhez nem tudom hasra fektetni, mert akkor már neki fulladásos tünetei lesznek. Jó, de ön nem csak csontkovácsolással foglalkozik, hanem milyen betegségekkel, milyen panaszokkal lehet még önhöz fordulni? Igen, ez is egy nagyon jó kérdés. Van egy speciális betegség, amikor az embernek rövid az achillesze. Ez nem kimondottan csontkovács gond, biztosan is látott már embereket, hogy nem tudják letenni a sarkukat. Vagy mind a kettőt is ilyen X-be furcsán mennek, vagy pedig csak az egyiket is nem tudja letenni a sarkát, ezekre specializálódtam, ezeknél tudtam elég jó eredményt elérni. Mi az elég jó eredmény? 50% meg tud gyógyulni ebből a alig gyógyható betegségből. Ez egyik, a másik a körömgombák, amiket én nagyon szeretek. Emberek, hölgyeknek nagyon sok ilyen problémája lehet, nem kell, hogy legyen. Akupunktúrával egy híres kínai professzorhölgy megtanított engem erre. A titkos pontokat bemutatta, hogy hol kell megszúrni az adott részt, hogy a körömgomba magától lenőjön. Mennyi idő alatt hozza helyre? A körömgombákat voltak estehöget, nem tudtam helyrehozni. Itt Vásárhelyen is volt ilyen, de ezek ilyen 20 éves akut esetek voltak. Voltak ilyen nagyon szép sikereket érek el már párkezeléssel is. De ezt azért azt szoktam mondani, hogy egy 7 év legalább minden nap ezt szúrni kéne. Ha nem járunk szakemberhez, csontkovácshoz, akkor hogyan tudjuk karbantartani a csontjainkat? Nagyon jó. Az emberek, szerintem mindenkinek jogáznia kellene. Ha más nem tudnak csinálni, akkor megkeressék az interneten az 5 tibeti jóga gyakorlatot, vagy 5 tibeti rítus, ez 8 percet vesz igénybe egy nap, elkezdhetik csinálni, már is rengeteget tettek az egészségükért, nagyon-nagyon sokat. A jogázni, vagy csikongozni, vagy valami mozgást az embereknek, én azt javaslom, hogy a versenysportot azt nem díjazom különösebben, mert az izületeink nem arra vannak gyártva, hogy ezt bírják tartósan, és sajnos sok sportoló ezért beteg. De heti 2 alkalommal egy mozgás, ami erős szívdobogást okoz, már megérte. Tehát mozgás, akkor vannak speciális tornagyakorlatok, igen, ezt is el szerettem mondani mindenképpen. A csontkovácsolás után mindenkinek ajánlok pár tornagyakorlatot, amit javaslok, hogy kezdje el csinálni. Mert ha elkezdi, akkor a gerincét meg tudja, tehát karban kell ezt is tartani.
Fiataloknál megfigyelhető, és ezért nagyon jó a kérdés, köszönöm szépen. A fiataloknál megfigyelhető, hogy esetek többségében nem sportolnak. Túlnyomó részben is. Nincsen vázizomzat. A gerinc az úgy kell elképzelni, mint egy magas pózna, de most gondoljunk el egy nagy antennát. Ha az nincs oldalra kifeszítve, több helyen, különböző magasságokon, ami ezt tartja, ez az izomzat, a pózna önmagában nem fog megállni, mert az gyenge. Valószínűleg olyan vastagra kéne csinálni, hogy értelmetlen az anyagköltség miatt. Tehát a vázizomzatot azt karban kell tartani és fejleszteni kell, igenis mozogni kell, lazítani különböző dolgokat. Mire utal, mit jelezhet a hátfájás? A hátfájás. Attól függ, hol fáj a háta valakinek. Például egy oroszlánnak általában fent fog fájni a háta. Nem kell, hogy fájjon, tehát ez félreértés ne esik, fájhat. Az érzékenyebb rész itt fent a két lapocka között, aki oroszlán ezt tudja, és a szíve. Aki mondjuk mérleg és nyilas, tipikusan a dereka szokott fájni. De a többieknek is fáj, én bak vagyok, nekem is szokott néha fájni. A derék meg a hát általában azért fáj, mert az emberek nagyon sokan számítógép előtt ülnek állandóan. És például az egeret, ahogy tartják, ez már egy differenciált mozgás. Most képzelj el, hogy mondjuk 8 ezzel géppel, ezzel pedig az egeret mozgatja. Az egész váll lejjebb fog menni, és a lapocka hátrébb fog húzódni. Ez egy betegség is különben, amikor így meg van mozdulva az ember. Nagyon sok kollégával találkoztam, akik elmondták, hogy az egér nem bűnös, mert én... Szóval túl sok számítógép előtt való ülés is állandóan lefele néz az ember, plusz rengeteg egyéb nem csontkovás káros gondot tud okozni, ami nem csontkovás probléma, az állandó monitor előtt való ülés. Körülbelül ennyi. Egy kezelés után mi az, amire figyelnünk kell? A kezelés után 4 dologra hívom fel a figyelmet. Az első az, hogy 3 nap teljes fizikai kímélet, megelőzve a kérés a fizikai kímélet. Én azt értem, hogy 2 kg-nál többet nem emelget, cipekedik az ember, hanem gyakorlatilag végzi, amit kell, de vigyázz rá, mert helyre van húzva az egész gerinc. Ennek még úgy stabilizálódnia kell, hogy megszokja az új helyét idézőjelben, ami normális lenne, mert hogy 15 éve van neki mozdulva. Egyszer. Második, kerülje a forró vizet a fürdés szempontjából. A csigolyák, ha át vannak mozgatva, kicsit bemelegszik. Picit gyulladások keletkezhetnek a forró víz hatására, nem jelentős, nem jellemző, de azért szoktuk mondani, ne üljön sokat az ember forró vízbe. A harmadik, igyon sok vizet. Ne csak a kezelés után, hanem általában egy normál embernek szerintem 3 liter vizet meg kéne inni, nyáron talán többet is. És a negyedik, hogyha lesz izomláz, azt én csináltam, az teljesen normális. Sok esetben az izom megerőltetődik ilyenkor, a tartóizmok, mert hogyha el van a csigolya mozdulva, akkor egy ilyen lesz. Ez összép fog menni, ez pedig meg lesz nyúlva. Én ezt helyreállítom, amelyiknek összép kell menni, az nem lesz fájdalom, de amiket megnyújtom, ott lehetnek gondok. De nem nagy gond, tehát csak kicsi izomláz. Hány kezelés szükséges ahhoz, hogy pontra tegye a csontjainkat? Önnek 2, akinek túlsúlya van és nagyon idős esetleg, ott 4 kezelés is elegendő. De ezt meglátjuk, akkor ez egyénfüggő. Tehát általában 4 kezelés többet nem szoktam csinálni. Ez nem olyan, mint a masszázs, hogy állandóan jár az ember vissza, egyszer jön, aztán sokan olyan jó vannak, hogy 2 évig nem keresnek. Aztán, amikor becsípődik valami, akkor megint hívnak. Én azt mondom, hogy ezt ne várják meg, hanem fél évente menjenek csontkováshoz. Nem pont én hozzám bárkihez, tehát én ezt javaslom, de gondolom a kedves kollégák és manuálterápiák, terapeuták ezt ajánlják. Olvastam, hogy méregtelenítéssel is foglalkozik. Ez egy nagyon fontos, és ezek a kérdések, amiket föltesz nekem, ezekre nagyon nehéz egy-két mondatban reagálni. Nagyon fontos, ugye a méregtelenítés ez egy nagyon hosszú téma, így van, nagyon fontos a méregtelenítés, a legegyszerűbb és ingyen méregtelenítés hetente 1 nap bőjt, ha ezt az ember meg tudja csinálni. 1 nap nem eszik semmit, így van, csak ezt a vizet, ha ezt meg tudja állni. Ha nem tudja megállni, akkor igyon csak zöldséglevet. Hetente 1 nap ne egyen semmit? Igen, én ezt javasolnám. Ezek ingyen vannak. 1 nap, sőt mikroszinten még meg is takarít vele, a másik pedig, hogy igen jól fog érezni magát tőle. Nagyon-nagyon jól fog érezni magát. Ha nem akar úgy méregteleníteni, akkor ennek egyéb 100 féle formája van. Legalább 10 évig kerestem egy formulát, hogy lehet rámondani valaki, hogy neki most ilyen méregtelenítés kell, mert ugye rengeteg, a Google egész pontosan magyar oldalon több mint 800 000 találatot ad a méregtelenítés különböző dolgaira, nyilván ez nem mindegyforma. Tehát rengetegféle dolgot lehet csinálni. Én azt javaslom mindenkinek, hogy meg kell találni, mi az, amit ő könnyen tud végezni. Amit könnyen, lehet, hogy elég méregteleníteni neki, hogy innentől fogva nem fog dohányozni. Például.
Jó, ezt tudjuk, hogy a dohány, meg alkohol, meg az ilyen káros szenvedélyek, azok mérgező anyagok, de ezen kívül melyek azok az anyagok, amiket nem tudunk és magunkhoz veszünk nap mint nap? Igen. Erre egy mondatban választ adni. Igen. Többen is lehet. Többen is lehet. Egészségünk 3 alapon nyugszik. Bizonyos dolgoknak az elhagyása, ugye, ami káros, mindenki tudja mi ez, ön is, én is. Bizonyos dolgoknak a pótlása, amiket nem tudunk magunkkal hozvenni, hiszen a mai zöldségekben, én láttam egy kimutatást erről, Magyarországon termelt átlag zöldségekről lévén szó, hogy 1000 mg C-vitaminhoz jussunk, ahhoz 1,1 kg paprikát kellene megenni, cseresznyéből viszont 11 kg-ot. És ahol megvan az 1000 mg. De talán még az 1000 sem elég, és ezt nem tudjuk már így bevinni. Tehát ezért kéne pótolni táplálékkiegészítőkkel, harmadik dolog pedig a méregtelenítés. Mik azok a dolgok, amiket, hogyha ön méregteleníteni kezd, akkor hagyjon el, ez volt a konkrét kérdés, azt hiszem. A kávé, cigaretta, alkohol. Tehát itt megállnék egy pillanat, mi az alkoholizmus? Alkoholizmus napi 1 pohár. Mindegy, mekkora az a pohár. Aki minden nap alkoholt fogyaszt, sajnos ő alkoholista. Ez így van. És így persze sokkal több alkoholista van, mint gondolnánk. Azon kívül bizonyos vércsoportú embereknek érdemes elhagyni a húst teljesen, erre az időszakra. Vagy egyszerűen csinálni léböjtöt, ami a legegyszerűbb, és ezzel mindent elmondok, csak zöldségleveket fogyasszon, zöldség és gyümölcsleveket, ami ő neki jó. Mondjuk egy hétig, vagy ameddig bírja. Nyilván először nem javaslok hosszú böjtöket. Egy kedves kollégám őszintén leírta ezt, méregtelenítés A-tól Z-ig, talán ez a címe a könyvnek. A vastagbél tisztításra kell kezdeni, amit nem lehet elkerülni. Azzal kezdeném mindenféleképpen, utána pedig a májjal folytatnám. De ez speciális és egyénre szabott, de alapvetően ez a séma működik. Milyen előnye van a természetgyógyászatnak a hagyományos orvoslással szemben? Én nem szeretek érveket és ellenérveket felhozni. Szerintem egy a cél, hogy az ember egészséges legyen. Így egymás segítve kell haladni, az a meglátásom szerint, és én erre törekszem is, hiszen nagyon sok orvospáciensem is van, erről is nyilván lehetne beszélni. Miért jobb? Gyakorlatilag nincs mellékhatás, nincs szövődmény. És egy érdekes dolog, hogy ugye az emberek, a vezető halálok, a harmadik az a gyógyszer mellékhatások, a teljesen rendesen, hivatalosan szedett, normálisan felírt gyógyszer mellékhatása. Magyarországon egy egészségügyi miniszter, talán 4 éve vagy 6 éve, nem is tudom, elmondta ezt. Még 10 napig volt utána egészségügyi miniszter. Ez a bevallott, a valóságos pedig ugye hát lehet, hogy rosszabb ettől. Foglalkozik depressziós betegekkel is. Ez egy nagyon divatos, nem tudom, hogyha helyesen fogalmazok, betegség, úgyhogy egy kicsit térjünk ki erre. Mit jelent a depresszió, illetve hogyan segít a depresszióban szenvedő betegeknek? A jóléti társadalom betegsége. Hiszen észrevették a háborúban, egy csomó betegség eltűnik magától. Azért, mert az emberek kénytelenek egészségesen lenni, és általában többet eszünk, mint amennyit kellene. Sokkal többet. Ezért jó a böjt, hogy ezt valamennyire tudjuk kompenzálni, és nem mozunk, dolgozunk eleget. A depresszió szerény véleményem szerint úgy határoznám meg, hogy a valóság elutasítása. Egy depressziósnak rögtön azt üzenem, hogy a valóság létezik. Egyébként minden narkósnak is, meg alkoholistának. Ezzel szoktam kezdeni, a valóság létezik. Ez olyan egyszerű 3 szó, de rendkívül mély értelmű. Rendkívül mély, és ha az ember ezen elgondolkozik, akkor megérti. Szerintem a depressziónál nyilván van fizikai ok az estek kicsi százalékában, hogy a nyakcsigolyák nincsenek a helyén, a fej nem kap elég vért, rengeteg fejfájást, egyéb problémákat okozhat, de ez a kisebbik rész. A nagyobbik rész, hogy az emberek nem mondanak igazat önmaguknak. Ez egy olyan téma, amit nagyon kevesen mernek feszegetni. Tehát az emberek hazudnak önmaguknak, egymásnak is, de általában önmaguknak, az egészségükkel, mindennel kapcsolatban, hiszen ha bárkit megkérdezi, hogy van, azt mondja, jól. Van egy ilyen Monty Python-os vicc, hogy tényleg? És akkor azt mondom, nem. Ennyi lesz. Az embereknek őszintének kell lenni saját magukhoz, és el kell, tehát sokan úgy látom a depressziósokat, amennyire én tudtam közös nevezőt hozni közöttük, hogy ilyen őskáoszban élnek. Tehát kicsit rendet kéne tenni, először is bent a fejben, mert hogyha kint káoszban él az ember, az csak egy tükre annak, hogy mi van bent. Azt mondjuk, hogy rendes ember, ugye? Vagy rendetlen, a magyar nyelv erre is választod, de nagyon mélyen. Depresszió legjobb, abszolút van egy tanácsom, igen, eszembe jutott. Jaj, de jó. Ha a depressziós ön, vagy bárki más, akkor ne nézzen televíziót, mert most elnézést, de ez a valóság, 21 napig főleg ne híreket,
Ne olvasson újságot és ne hallgasson rádiót. És nem menjen fel az internetre. Viszont ha már kialakult egy függés, akkor attól dürohamot kaphat meg, vérnyomás, ingadozásokat, hiszen a legnagyobb függőségünk az a számítógép, internet, stb. Tehát ezt a hármat, ha kiteszi az életéből, akkor nem fog annyi rossz hírt kapni. És egy kicsit kezdje el a saját sorsát a kezébe menni. Mert a valóság létezik. Röviden mesél a brazíliai útjáról? Igen, röviden mesélek. Összebarátkoztam, illetve megismerkedtem egy biológiai fogász hölgyel Budapesten, aki egy rendkívül nagy tudású valaki, és 14 dioptriát javult a szemei gyakorlatilag egy pár hónap alatt. Azt kíváncsivá tett, és elmondta, hogy ő járt ennél a Istenfia Jánosnál, John of God vagy João de Deusnál, Brazíliába. Aztán elhatároztam 2 évvel ezelőtt, hogy én kizarándogolok hozzá. Pont akkor nem találtam senkit a világon, aki kijönne velem. Háromszéki hölgyek akartak jönni, de akkor nem jöttek. Egyedül kimentem, és megnézem, hogy mégis mi folyik ott. Nagyon érdekes, amit ott csinálnak. Gyakorlatilag ez a João, ő gyakorlatilag egy tudatlan, írni, olvasni nem tudó analfabéta, aki mellesleg egy kitűnő üzletember, tehát sokszoros milliómos. Brazíliában ott óriási különbségek vannak, amit nem tudunk elképzelni. És ő gyakorlatilag írástudaton, aki arra képes viszont a világon egyedülálló módon, vagy talán nagyon kevesen vannak, vagy nem tudunk, hogy van ilyen, aki a testébe tudja engedni a szenteket, például Assisi Szent Ferencet. És akkor, mikor az a helycsere megtörténik, akkor azt az ember azért látja. Így beállok így vele szembe, és az ember úgy térdre esik. És ezek a szentek gyújtanak az ő testén keresztül. Ott, mikor gyújtás folyik, egy nap alatt van, hogy 1000 embert megkezel. Többet, mint a Maros megyei kórház egy hónapban. Egy nap alatt magam láttam, tolókocsis emberek, 50 tolókocsisból 3-at fölvett a tolókocsiból, földhöz vágta a tolókocsit, és az ember elcsoszogott gyalog. Ezt láttam. Vágja az emberek szemét szikével, úgy, ahogy ott ül ön, és elkezdi vágni, az ember nem érez semmit. De a leghajmeresztőbb, amit láttam, az érfogó. Az érfogóról tudni kell, hogy ez egy ekkora olló, amit ha összenyomunk, akkor nyílik ki. Megfogta egy a vattát, az ugye összezárulott, a szentelt vízbe meghengergette, egy kis gúlát csinált a kezéből, és így az ember orrába tette, majd tövig felnyomta azt. Tehát éppen csak nem jött ki a koponyája hátulján. Ez nem szemfényvesztés. Tehát ott van az a vas olló, az fölmegy az agyba. Megcsavargatja, és szépen lehúzza. Valaki köhög közben 1-2 csepp vér, az ember lefekszik, alszik egy kicsit, és elmúlnak dolgai. Nagyon sok embert meggyújtott van, akit nem tud meggyógyítani, ő sem. Nagyon sokan nem mernek hozzá elmenni, de nagyon érdekes, amit csinál. Tehát ott az egész környék egy ilyen gyógyító központ, onnan, megmondom őszintén, hazajönni nehéz. Olyan csodálatos energiák vannak, az ember olyan jól érzi ott magát, nincs semmi elzárva a teljesen a kicsi faluba, elzárva mindenféle infrastruktúrától, és rettentő jól érzi magát az ember ott a közelében. Mi az, amit hazahozott Brazíliából? Brazíliából azt, hogy az információ milyen erősen gyógyíthat, hiszen ott mindenki ugyanazt a passiflóra, ez a kesúvirág, igen, az őrölt kesúvirág por, ez van benne, minden egyes kapszulában mindenki azt kapja. És amikor ön oda megy, vagy én oda megyek kiváltani a saját nekem felírt homeopátiás szert, akkor ezek hát ez fura lesz, de ez így igaz, ezek az entitások, ezek a lelkek, amik már nem élnek itt földi testben, aki gyógyított engem, ő beteszi a nekem szükséges információt, ezért nem lehet cserélni. És ezek az információk hatnak, és olyan erővel hatnak, hogy hihetetlen. És működik, tehát ez tényleg működik. Hova fordul egy csontkovács, hogyha bajban van? Egy másik csontkovácshoz. Tényleg egyébként? Igen. Tessék? Tényleg? Tényleg. Megbízik a másik csontkovácsban? Ez a legnehezebb rész, én úgy tudom, hogy mit fog csinálni, viszont én is megyek csontkovácshoz, és én gyakrabban, mint fél év, mert elég sok fizikai munkát végzek, meg sok stressz van az életemben, mint hogy mindenki másnak is, de hogyha sok stressz van az életünkben, a mérlegünk kibillen. Pardon, ezt helyre kell billenteni. Mivel tudjuk helyre billenteni? Jogával, tornával, minden reggel azzal kezdek, hogy 1 órát csikungozok, ami nagyon fontos az energetikát helyre kell állítani, hiszen a japánok például több mint 20 évvel élnek a férfiak tovább, mint mi, és legalább annyi stressz van az ő életükben, vagy még több, mint nekünk. Csak az a különbség, hogy amikor hazamegy, akkor megáll az erdőbe és jogázik egyet, bármit csinál, vagy tájcsizik, vagy akármit mozog. Tehát én is csontkovácshoz megyek, de én nem várom meg a fél évet, hanem hamarabb. Hol lehet elsajátítani ezt a tudományt?
Nálunk miért nem tanítják, illetve egyetemeken? Úgy tudom, hogy nem tanítják. Magyarországon sem tanítják ezt nem tanítják sehol. Gyakorlatilag vannak az amerikai chiropraktörök, ez a chiropraktika, csontgyógyászatként lehetne talán lefordítani. Ők is orvosok, csak nem kapnak diplomát, tehát nem kapnak receptírási jogot. Ott ezt így képzik, és a chiropraktikát bárhol, Amerikába, Kanadába, talán Ausztráliában is a TB támogatja. Tehát önnek bármi baja van, akkor el tud menni, és nem kell fizetnie, hanem a csontkovács megkapja a TB-től. Tehát ezt ott tudják, hogy mindenkinek erre szüksége van. És itt is vannak csontkovácsok, nagyon jó csontkovácsokat találtam Romániában is, rengeteg, tehát nem rengeteg, de vannak, meg kell keresni, de én szeretek keresgélni. Nagyon szépen köszönöm a beszélgetést. Én is köszönöm, és minden jót kívánok, és jó egészséget kívánok mindenkinek. Köszönjük szépen. Kezi csakom. Önöknek is köszönjük a figyelmet, szép délutánt, viszontlátásra.